Mindenság esik. Kit keresel ilyen nagyon, hogy még az innendő köszönésről is megfeledkeztél? Bocsáss meg, édesapám, de reggel óta nem láttam háfetet, és az a ház nem olyan nagy, hogy elbújhatná előlem. Hol van? Te tudsz valamit? Tudom, hol van. De valószínűleg. Kiment, megpróbálja megtisztíteni a sárkányt. Micsoda? Kiment a cserfából? Ahhoz a vérszomjas sárkányhoz? De hát mi lesz, ha valami folyamos? Mit mondanom? Elvitte a kiadodat a páncél? A drágyat és a boszogányt? Semmit, semmit. És így elengedted? Hogy tehetted ezt? Nem emlékszel, mit mondott a bölcs? Ki fogja lenyőzni a sárkányt? Emlékszel? Aki tiszta szívből szeret engem. És ő nem az. Szerinted? Ő nem az. Szeret engem. Jaj, de jó. Csak ne legyen semmi bajom. Mikor jön már? Nagyon féltem őt, királyapám. Tudom, de bízunk benne, és várjunk türelemben. Sokat hallottam az utóbbi napokban ezt a szót. Türelem, türelem. Megpróbálok türelmes lenni, édesapám, de sokszor olyan nehéz. Megértelek. De az nem segít, ha szomorkodsz, idegeskedsz, aggódsz miattam. Gyere, inkább nézzük meg, mivel bíztatna bennünket a mi kedves bölcsünk. Mit ír a krónika? Rendben.
Messi, már megint nem gondolsz arra, mit mond a krónika. Már annyiszor megbeszéltük. Jó, jó, tudom. A szeretet, az győzi le a sárkányt. De mi van, ha Háfet nem is szeret igazán? Én nagyon szeretem őt, de ő is így van ezzel. Te hogy érzed? Úgy gondolom, hogy érted, még az életesen drága mindent megtenne, hogy téged megmentsen. Ez az igazi szeretet, és ezt győzi le a sárkányt. Bízzál benne, lányom. Ki lehet az? Én vagyok az, Háfet. Felséges király uram, nyitva az ajtó, a sárkányt legyőzted. Megmenekültünk. Legyőzted a sárkányt? Köszönöm, köszönöm. Fiam, te vagy birodalmam legkiváló, legbátrabb hőse. Köszönöm neked. A jutalmat pedig nem marad el. Nem a jutalomért tettem, felséges uram. Tudom, de azt a jutalmat remélem nem fogod visszautasítani. Neked adom a lányom kezét és fele királyságomat. Elfogadod? Ó, én király! Felséges uram! Köszönöm! Messi kisasszony, leszem a feleségem? Igen, leszek! Boldogan! De gyere, szaladjunk! Szeretnék végre napfényt látni. Mi ez az arra? Csak nem azt láttam, hogy Messi és Háfet kiszaladtak a fából, de pontosan azt láttam. Háfet legyőzte a sárkányt. Ő szerette igazán Messit. Igaz? Tudtam én. Kedves barátom, neked köszönhetjük, hogy megmenekültünk. Te figyelmeztettél minket. Köszönjük. Fáj a szívem, hogy a palatvalóink nem hallgattak rá. Itt csak mi menekültünk meg. Te fogadd el a birodalom legnagyobb kitüntetését. Úgy látom, kell vagyunk is segédet fogadnom a szomszéd birodalomból, aki ezt a kitüntetést viszi előre. Thank you.